Boldog karácsonyt, Anna! Köszönöm szépen. Boldog karácsonyt kívánok neked is, Kristóf. Köszönöm szépen. Boldog karácsonyt! És boldog karácsonyt kívánunk neked is. Lapul itt a fa alattán még egy ajándék, ami a tiéd. Ennyi? Nem a tiéd, a tiéd. Ez egy masszázsgyertya. Mi is az a masszázsgyertya? Nem emlékszel? A múltkor is ezzel masszíroztalak. Ahhoz, hogy megkapd az ajándékodat, nem kell más tenned, mint Lájkolnod a Sofri Facebook oldalát. amit itt lent meg is találsz. Az ajándékodat pedig, Személyesen én fogom átadni neked. Ne hagyd itt! szóval, lájkra fel! Lájkra fel!